Vannak emberek, akik belépnek oda, ahol senki más nem megy vissza. Nem rendőrök, nem orvosok, csak emberek, akik felvették a telefont, amikor senki más nem akarta. Ez egy valós szakma. Biohazard Cleanup, biológiai veszélyforrás mentesítés. Magyarországon is létezik. Ezek az emberek elmondják, az első helyszín után mindenki azt hiszi, meg tudja csinálni, a 10. után sokan abba hagyják. Nem azért, mert amit látnak, azért, amit éreznek utána. A szakpszichológusok szerint ezeknél az embereknél komoly a másodlagos trauma kockázata, mert a mentősök lát küzdelmet, lát harcot az életért, ezek az emberek csak azt látják, ami marad. Sokan elmondják, otthon nem tudják kikapcsolni a gondolataikat. Egy illat, egy szín, egy csend, és visszakerülnek oda. A legtöbben mégis folytatják, mert valakinek ezt is meg kell csinálnia. Mert ha nem ők, akkor az áldozat családja lép be oda, és ők nem akarják, hogy a család lássa. Szerinted te meg tudnád csinálni? Írd meg kommentbe. Ha érdekelnek az ilyen történetek, kövess. Ez most történik.